文化总会甲抓风车剧团的台湾乌帕文化绕境活动，20日在匈牙利的布达佩斯的埃菲尔剧场进行头一场热车闹龙宫演出，大家是真热闹，而且在场面是不离啊热烈。 今仔日伫咧匈牙利布达佩斯的埃菲尔剧场，伫咧埃菲尔剧场，今仔日是文化总会甲中文剧团的头一场正式演出。伫咧演出进前的暗会是邀请侪政治代表拢到场，展现文化外交的精神。演员在将参观众互动，大家看了左风车剧团甲文化总会的热车闹龙宫演出了后，满面拢是欢喜的笑容。 这摆台湾到匈牙利的演出行动，就是希望通透过分享自由台湾的文化，让世界了解台湾。实在台湾文化的美丽、甲多元、甲丰富，这是阮上主要的目的。除了台湾驻匈牙利代表团出席，也有来自匈牙利政治界、学术界这寡重要人物参与。这现场匈牙利政治代表拢认为，透过文化认捌台湾是两国之间真好的交流基础。也有匈牙利政治代表伫现场对台湾自由的环境展现支持。 Because China is a great danger around in Taiwan. That's important between us to change the cultural productions because we felt how is it happened, how is it, what is the feeling of the freedom. Mi a magunk részéről, én az LMP Magyarország Zöld Pártjának vagyok parlamenti képviselője. Mi kiállunk Tajván szuverenitása és függetlensége mellett, és támogatjuk, hogy a különböző nemzetközi szervezetekben szintén taggá váljék, tudja magát képviselni. Például legutóbb szintén egy olyan kezdeményezést támogattunk, hogy a WHO keretein belül Taiwan szintén tagságot kaphasson. 台湾驻匈牙利大使老谢中讲，台湾未来也有侪文化外交通推行，不管是亲像即摆戏剧类型的演出，也是音乐等领域的文化交流，代表处在地也有管道咧推行，拢欢迎各界同来遮做伙拼文化外交。记者郭文成、准由布达佩斯报道。